Sokakban keltenek nosztalgikus érzéseket a színes építőkockák, szinte nincs olyan gyerek, aki ne gyűjtené őket hobbi szinten. De vannak olyanok, akik komolyabbra fordították a hobbiukat. Ilyen Deli Ádám is, aki magángyűjteményéből az ország egyik legnagyobb építőkocka kiállítását nyitotta meg a Balaton keleti partján. Ádám rajongása az építőkockák iránt 15 évvel ezelőtt ezzel az apró zöld kamionnal kezdődött, amit a nagymamájától kapott. Ma pedig már két emeleten, 400 négyzetméteren közel 20 millió építőelemből álló gyűjteményt halmozott fel, amit büszkén mutat meg másoknak is. Van egy-két olyan készletem, amik nagyon régiek, egészen az 1960-as évekből származom, még fadobozos szettem is van, illetve egy-két olyan készlettel is rendelkezem, amiket csak dolgozók számára ajándékba kaptak, és kereskedelmi forgalomban sose lehetett megvásárolni őket. Ezeknek az építőkockáknak az atya, Gazale Kirk Christiansen, egy dán úriember, aki a saját asztalos műhelyében először fajátékokkal kezdte a játékipart, majd onnan állt át a műanyag kockákra. Nálunk megtalálható az ő háza, szintén megépítve, amit említettem, ez egy pont egy dolgozó ajándék volt, illetve egészen a 60-as évektől kezdve van 70-es, 80-as, 90-es évekbeli. Így látszik, hogy mennyire fejlődött ez a játék az évek során. Eleinte ez a gyűjtemény is csak hobbinak indult, aztán évről évre csak gyűltek és gyűltek a kockák. Ádám szüleivel járta a különböző kiállításokat országszerte, majd egy ilyen építőkocka kiállításon hangzott el az a bűvös mondat, hogy anya, ennél nekem sokkal több van otthon. Ekkor született meg a gondolat, hogy egy saját kiállítást hozzon létre. Igazából ugye különböző témák szerint csoportosítottam az építőjátékokat. Van városi tematika, karácsonyi tematika, Star Wars, Jurassic Park, Harry Potter, technik, különböző nevezetességek, és hát a méreteket, meg ugye a helyüket a méretük alapján döntöttem el, hogy a mimivel néz ki jól, és akkor az alapján rendeztem be a kiállítást. A legtöbb építőelemből álló kiállított makett, az ez az Eiffel-torony, szám szerint 10.001 apró kis kockából áll. A legértékesebb darabot viszont egy pár méterrel odébb, a Star Wars részlegen kell keresni. Szerintem a kiállításom egyik legértékesebb darabja a Star Wars részlegen található. Az egyik Millennium Falcon egy 2007-es kiadás, amilyen limitált szériás volt, csak 10.000 darabot készítettek belőle. Szerintem is egy sorszámozott példány, és a szertifikátja is megtalálható mellette. A közel 20 millió kis kockát, több ezer figurát és több száz kiállított darabot látva felmerült bennem a kérdés, hogy ezt mégis hogyan lehet tisztán tartani, de Ádámnak erre is megvan a rutinja. Régen, amikor még nem volt ennyi darabom, akkor ecsettel végeztem a karbantartást, most már viszont bemászom, és már egy olajmentes kompresszorom, és azzal fújom le a port a különböző szettekről, illetve az olyan dolgokról, ahol kicsit ráragadott, ott nedves mikroszálas törlőkendővel szoktam letörölni őket. Ha jól sejtem, akkor a kisgyerekek egyik nagy kedvence, hogy egy csomó interaktív dolog van, lehet nyomkodni, kipróbálni. Itt, hogyha most végig nyomkodjuk a gombokat, mi történik, mi az, amit megmozgattok, és ebből mi az, ami gyári, és mi az, ami egyébként egy saját kifejlesztett technika? A Vidám Park nagy része gombnyomásra be fog indulni, mivel az óriás kerék, a hullámvasút, különböző körhinták. Van egy-kettő, ami nem, mert nem üzembiztos. Az építőjátékok gyárilag úgy lettek kitalálva, hogy elemmel üzemeltethetők, és ugye ez nekünk itt nem lett volna jó, mert a plexit mindig le kellett volna szerelni, fel kellett volna rakni utána, ha lemerül az elem, így mi átalakítottuk ezt, hogy üzemeltethető legyen áramról is, és így egész nap tudják a gyerekek elvezni ezeket a tulajdonságait. Na végignyomom az összeset, nézzük, hogy mi mit csinál. Villannak is a ledek sorban. A tulajdonos a gyűjtés mellett most már pár éve saját kiállítási darabokat is tervez, készített már Icarus buszt, sőt a Bahart kérésére egy kompot és egy katamaránt is épített már, jelenleg pedig egy Trabant 601-es megalkotásán ügyködik. Ez nálam úgy néz ki, hogy színesben megépítem először az autót, én nem használok számítógépes programot hozzá, sokan ezzel a módszerrel élnek, én viszont nem, hanem otthon van egy nagy elemtartalékom, és akkor abból dolgozom, utána látom, hogy miből mennyi szükséges hozzá, és megrendelem hozzá a szükséges kockákat, és utána összerakom rendes módjában. Ez még pont abban a fázisban van, hogy már a formája látszik, de viszont még a színes elemekből épül fel, úgyhogy még meg kell rendeljek hozzá mindent, mielőtt a kiállítás részévé válik. A városi rész mellett a gyerekek másik nagy kedvence a zongora. Ez egy olyan különleges kiadású készlet, mely egy bluetooth-os applikáció segítségével zenél, illetve mozognak a billentyűi a zene ritmusára.
Ezen a bemutatott két emeleten és 400 négyzetméteren mindent Ádám tervezett meg mérnöki precizitással. Az, hogy mi a következő terve, azt nem árulta el, de egy dolog biztos, ötletekben nincsen hiány.